Akkor csúszál, te kamerázlak téged. Menjetek a Júlia után! Futás! Futás! Jó, nézzétek, milyen jól szórakozik! Hát ez kurva jó! Menj, csúszál! Ugye milyen faja? Ez nagyon jó! Bocsi, gyere te is! Jó. Zarácska, te mit művesz? Hát miért nem mész a Júli után? Hát olyan jól csúszkál. Mint egy gyerek. Szerinted mennyit bír? Már egy perc. Nem tudom. Veszed egy kicsit? Aha. Rolgáljak velük én is. Egy foghatod, csak fogjad meg. Ja? Jó. Csak fogjad meg. Hogy ki van a körben? Gyertek! Gyertek! Hú, de fasza! Csúszkunk! Erre gyere, Zara! Gyere ide, anyához! Gyere, csúszál! Gyere ide! Ötödik inkább! Gyere, Zara! Gyere, hát semmi baj! Hát csak csúszkik! Csúszunk! Hát mi mondjál, de te élvezed, mi? Megúsztad? Öppen. Megúsztad? Elég volt, mert már megunta. Jó van. Áj! Ő még nem mondta meg. Nem, még benne.